Ay, ma. Oh, that's De hivassami közepére, rajtam röhög. Józsi! Halló? Halló, Józsi, végre! Nem hiszem el, figyelj, hol vagy? Halló? Hát rád várok, jó, te hol vagy? Figyelj, kettőt és könnyebbet, nem tudom, itt van mellettem valamilyen bogyós bokor, ilyen kis pici piros bogyók vannak rajta. Hegyet nem látsz? Hegyet? Ja. Nem, itt vagyok az Alföldön, József, szórakozzon velem. Te hol vagy? Hát én meg itt vagyok. Te ott vagy, az nagyon jó, én meg itt vagyok, akkor most mi legyen, József? Figyelj ide, valamilyen módon nekem indulunk egymás felé. Való kéne találkozzunk. Jó, merre menjek? Az Alföld egy tág fogalom, az Alföldbe belefér Debrecen, belefér Ebes. Igen. Ebes az egy kis község. Igen. Van kedvünk ott találkozni? Van, csak nem tudom, hogy merre kell menni, József. Figyelj ide, menj hosszan, fordulj el balra. Hosszan elfordulok balra, igen. Majd jobbra. Majd jobbra, aha. Majd kettőt balra. Kettőt balra, igen. Egyet jobbra. Ennyi? Mész egyenesen. Igen. Eljutsz egy lámpához. Igen. A lámpánál ne állj meg, mert az nem világít. Te most szórakozol. Menj tovább, ott látsz egy épületet, na ott állj meg, ott találkozunk. Szevasz! Nagyon jó, köszönöm szépen. Na jó, azt hiszem, hogy sokat segített. Miért osztad magad? Isten hozott. Azért jöttem, és azért akartam veled beszélni, mert fel akartalak kérni arra, hogy legyél te a következő életművészünk. Mi? Persze, te. Elvállalod? Jó, nem. Jó? Igazából azért jöttem, hogy megbeszéljük a részleteket, és akkor körülbelül olyan két hét múlva én visszajövök, addig előkészítjük a terepet. Két hét múlva? Hát persze, hát figyelj, most semmivel nem készültem. Hát kezdjük el most. De most ebben a pillanatban hát nem tudjuk elkezdeni, Józsi, de semmivel nem készültem. Készen vagyok. Akkor mit csináljunk? Ez fotók, vagy ilyen kamera? Kamerák, de én nem készültem semmivel. Ez kamera? Igen, kamera, hát. Ez nem fényképezik? Józsi! És ez? Hát biztos láttam már ilyet. Figyelj! Ezt érsz, be is lehetsz rálni? Persze, segítsek, megmutatom. Ez komoly? Ilyen? De múr is. Így, ki tudod. Nem így képzeltem el. Jó erősen. Aha. Jézus Isten! De hova menjünk? Hát ezt kérdezem én is, hova menjünk? Menjünk Ebesre? Ebes tanyán voltam gyermek még 1972-ben, uh-huh. amikor is azt a tanyát apámmal ketten felszámoltuk. Apámnak be kellett fizessen 2000 forintot, nagy és két, az akkor... Nagyon nagy pénz volt. Nagy pénz volt, de mondjuk annyira azért annyi. Nem, uh-huh. hogy megvehettünk rajta egy egyholdon fekvő tanyát, tokostól, vonostól, gyümölcsfástól, őshonos gyümölcsfástól. Kivágtunk minden fát. Góré lett belőle, tűzifa lett belőle, és kerítés. És én akkor nem tudtam, hogy egyszer csak lehetőségem adódik arra, ezt a gyümölcsfát valamilyen módon a közösséget, ezt a vidéket, ezt a tájat, Ebest kárpótoljam. Tehát... Hogy menjünk Ebesre. Hát akkor menjünk Ebesre, hát főleg, hogyha ilyen fontos feladatod van még ott. De. Most, ezt egy még bizonyít végig gondolom. Én szerintem, ha rám hallgatsz, és az orromodas, az emóciómra hallgatunk, menjünk be Debrecenbe.
Menjünk. Hogy nyílik? Jaj. Na. Hova hoztál? Szerintem ez egy nagyon, nagyon kellemes, bensőséges hely. Mondhatnám úgy is, hogy sertés hospice. Na gyerek. Adi, mint egy műtős kisasszony, de rajtad jól áll. Kardot hoztál magaddal? Kardom nincs. Hát nézd, de mit kapsz. Az mit, csak miért kell felvenni? Az, hogy én majd mondom, hogy az, hogy miért kell felvenni, azt nem most fogod megtudni. Mi ez így? Vagy akkor, amikor ezt használni kell. De hideg. Hát ez lesz ez még hidegebb is. De egyáltalán hogy jutott eszedbe, hogy hentes legyél? Apámnak. Azt mondta nekem, édesapádnak? Igen. Nem mehettem semmilyen szakmába, ami vas vagy fém a szemem miatt. Aha. És apám azt mondta, hogy menj a vágóidra, fiam, éhen nem fogsz halni. Hentes segéd voltam. A többiek így beöltözve, mint hogy mi. Már lementünk dolgozni, és én pedig itt, egyedül, bent az öltözőbe. Fels, alá. Kint és bent. József Attila versenyre készültem, Radnóti Miklós országos versenyre készültem, és megengedték nekem azt, hogy itt mormoljak egyedül, és tanuljam egész nap a verseket, és nem kellett lemennem. És akkor még én nem tudtam, hogy színész leszek, bár az igaz, hogy ahogy beléptem ide a vágóidra, mint végzette Hentes, abban a pillanatban itt a vágóidon már volt egy amatőr színjátszó csapat. Hello, fiúk! Jó munkát! Ezt mi még késsel csináltuk az idején. Késsel? Ezt, amit most ilyen géppel? Persze. Ez mennyi munka volt az? Rengeteg. Rengeteg, és ezt sem szerettem csinálni. Én valójában a vágaidon tudom, mit szerettem? Mi? Verseket mondani. Megpróbálod? Tessék! Megpróbálod? Hát! Tessék! Mit kell? Bravo! Na ez a karaj. Na ezt csináltam mindjárt csúnyában és lassabban. Ebből én ma már nem élnék meg. Akkor se éltem meg. Nagyon gyorsan voltak a fiúk keze. Ja. Lesz dolgod! Ezt fogd meg! Tedd le oda! De figyelj ide, valahol itt. Na, milyen érzés újra? De még mindig nagyon jól megy. Ezt majd nézd meg, hogy ők hogyan bontották ki, semmiképpen nem úgy, mint én. Ennek nem így kéne kinézni. Nem? Hát ennek hogy? Nem. Csak azt nem mondtad jobban. Eszter, és úgy képzeld el, amikor ezeket csináltam, és én itt is versekkel foglalkoztam, itt is azon gondolkoztam, hogy délután, amikor majd a színpadunk próbál, itt a vágóidi színpadunk, akkor mit fogunk próbálni, mit kell nekik mondanom úgy, hogy közben én életemben nem voltam színházban. És emiatt volt az, hogy ez akkor még három ujjú kesztyű volt, ebből a két ujjamból egyet biztos, hogy minden nap elvágtam, mert nem odafigyeltem, mert ez egyáltalán nem érdekelt. És amikor ilyeneket csináltam, akkor már valaki úgy döntött, hogy engem ebből a munkából ki fog venni, és így leszek majd raktáros. Mert ez egy elekezd, ebből hentes nem lesz, az egészen biztos. És édesapád mit szólt hozzá, amikor jött ez a nagy váltás? A színház? A színház, azonnal elzavart otthon. Azonnal. De aztán később megbékelt vele? Hát azért nem tudom, mert ő engem színpadon sosem látott. Nem mondom. Nem ember. Nem is beszéltetek erről soha? Nem. Körülbelül két évig nem mehettem haza. Az igen. De hát, később nem mondta, hogy fiam, azért büszke vagyok rád, vagy... Dehogy nem, biztos. Vagy legalábbis gondoltam. Gondolom. Hogy mondta-e, azt nem tudom. Gondolni biztos gondoltam. Na mi van? Hogy vagy? Szuper. Akkor ezt feldolgoztuk, nem? Az biztos, ez a halálművész élmény.
Jaj. Na, menjünk vissza, menjünk tovább. Ne, menjünk tovább. Ezt köszönöm, ebből elég volt, de nagyon örülök, hogy láttam, hogy honnan indult a pályafutásod, viszont szeretném azt is, ha megmutatnád, hogy hol folytatódott. Színház? Igen, színház. Csokonai színház. Igen. Debrecen. Púderillat. Fodrásztár, kelléktárillat. Jaj, jó, hogy nyílik? Jaj. Megfogod, megránt, húz. Legyez. És igen, beférsz. Vágóidon voltam szombaton délután még szerződésben, és hétfőn, reggel pedig hétfőn 10-kor. Már itt kezdtél. De ennek legalább 30 esztendő. Akkor itt kezdtem, mint segédszínész. Basszus szólamba hirdettek egy felvételit, férfi karba. Igen. És ha jöttem a színházba, jöttem volna, és nem találtam meg a bejáratát. Eltelt egy hét, megint volt egy hirdetés. Igen. Az újságban, akkor a segédszínészi státuszra hirdették meg az állást. Igen. Na mondom, én eljövök. 2 órával korábban elkérdezkedtem a vágóidól, rögtön megtaláltam ezt a helyet, beléptem. Mellem lépett egy fiatalember, láthatóan ott toporogtam, hozzám nem illő nadrágban is, kockásinkben, és ott azt mondja, hogy te mit hoztál? Mondom neki, miért mit hoztál? Azt mondja nekem, hogy 10 vers, 5 monó, amit a főiskolában, te jó Isten. Innen elindultam be a színpadra, igen. Középen volt egy nagy fényforrás. Igen. A nézőtéren sötét. Igen. Mondja, jó estét kívánok, vagy pont fény, igen. Én oda szépen beálltam a fénynek a szélére. Álljon be a fénybe. Nem mondom, kezdődik. Itt, ha körülnéztem, itt mindenhol fény volt. Igen. Azt mondja nekem, hogy menjek még előrébb. De mondom, nem normális, mert ha lépek egyet előrébb, akkor mindjárt kiérek a fényből. Azt mondja, hogy lépje magának még egyet előre. Mondom, ez nem normális. Ez hülye. Én lépek. Léptem egyet, fölnéztem, és nem láttam semmit a fénytől, mert arra nem gondoltam, hogy arra kell engem rávenni, és ott van a lejövő fénybe, hogy abba itt álljak. Pont, hogy az arcod látszik. Megkérdezték, hogy mivel készült. Persze, mondja valamit. Sorolja fel. Mondja valamit. Igen? Mondom, József Attila mama. Azt mondja, hogy van még valami? Van még. Persze, hogy van. Vázi Mihály nem elég. Azt mondja, még valami? Na, gondoltam magamban, most van baj. Mert van már nekem csak az egyetlen egy szeptember végén. Hát, ha tovább kérdez, akkor bukta. Akkor ennyi. Mehetek visszavágom itt, mint a műszakzárás még elére. És mázlit volt. Hát azt mondja, de jó, akkor mondja a szeptember végén. Elmondtam. Néhány nap múlva, amikor bent voltam Bénye Jóska bácsi igazgatói irodájában. Igen. És azt mondta, hogy hát fiam, fölveszünk. Engem vettek föl egyet. Nem mondod. Azt mondja, hogy de magával két baj van. A szeme. De mondom, mi a baj a szememmel? Figyelj, ha ráköszöntem valakire az osztályba, igen? És az osztály másik fele köszönt vissza. Egyáltalán nem zavar. A másik meg a fizetése. Mondom, az a mi a baj? Azt mondja, hogy sok. Nem tudunk annyit fizetni. Tehát, hogy a Vágóhídon többet kerestél? Hát persze, eltöltöttem egy évet, mint ilyen kezdő segédszínész, sőt, egy jó igazgató fél év után. És azt mondta, hogy kollégák, nyugi, nálam a tehetséges emberek, nincs mitől félni. Na, mondom, meg ez az én emberem. Engem rúgtak ki egyedül abban az évben. De azért az éneklése jobban vagy, vagy a zenés szerepeid is voltak azért. Voltak, igen. Volt. Apróság. De az ilyen mumus volt? Vagy ez nem volt benned egy ilyen... Főiskolán nem volt jó énektanárom. Nem volt jó. Mindig, ha valami énekes dolog volt, mindig berekedtem. Később, amikor már lett volna, most így. Később pedig olyan színházakban voltam, ahol vagy a Kaszás volt énekes színész, vagy a Méhecske, igen. Meg Rudolf. Mindig volt jó. Kaposváron meg nem volt énekes szerep, a Nemzeti Színházban is csak egy. És aztán, hát szóval elkerültek ezek a zenés dolgok. Ha a cápa szájat átva, bárki látja fogsorát, ám de bicska, maxi rejtve, hordja kését, pisztolyát. Én még soha nem játszottam veled, de olyan jó lenne. Nincs benned, hogy most így jártasz itt, hogy azért jó lenne itt is egyszer színpadra állni, előadni valamit, vagy esetleg előadni egy nagy dalt, egyedül a járját. Persze, hogy volt, vágyam olyannyira, hogy amikor bár már úgy nézett ki, hogy el fogom végezni a főiskolát, én nekem egyetlen vágyam volt.
nem Budapesten színészként megmaradni, hanem vidékre menni, és lehetőleg Debrecenbe. De nem hívtak. Aztán. Eszter, állj! Le kell jussak az őrségbe, ott nekem még énekelnem kell, de még előtte el kell menni Kortobágyra, és vinnünk kell onnan egy békát. Mi megyünk most az őrségbe? Mit az őrségben ott van... Ott lesz Magyar Dal napja, Pajta Színházis galériában, az én rendezvényem. A faluban esküvő van, ezért nekünk oda kell érni korábban, hogy neked kell segítened a promócióban. De előtte el kell mennünk Ortobágyra, birkát szerezetni. Hozd majd amihoz, gyerünk, nyomás, gyerünk. október 23-án rendeztünk egy megemlékezést az őrségből igaztalóan kitelepítettek emlékére, és én elhatároztam nyáron, itt forgattunk Hortobágy határában, bejövök ide Hortobágyra, és innen szerzek birkát, szakácsot. És itt megismerkedtem, itt a parkban, egy emberrel, Kozma Jánossal. Igen. Oda mentem hozzá, mondom, jó napot kívánok! Azt mondja, jó napot kívánok! Mondom, Szarvas József vagyok. Tudom. Itt forgatunk a Hortobágy határában, tudom. És elmondtam neki, hogy mi járatban vagyok, végighallgatott, ott ült a lépcsőn, ahogy látom, ahogyan most is, kezében egy kőbánya világosra, végighallgatott, azt mondja, hogy na, Józsikám, szakácsodnál van. Józsikám, örülök nektek. Na, szevasz. Hello, erőt, egészséget kívánok. Jó napot, bemutatkozom, Földes Eszter. Kis csókolom kívánom. Visszajöttél. És miért kellett visszajönni? Jó ír. Mert hiányoztál. Igen. Eszter, miért jöttünk? Hát birkáért jöttünk. Jó ér. Mi a különbség? Mi a különbség? Az, hogy hát a Merino az birka, a magyar jó. Akkor jó ér jöttünk. Azonnal lesz. Hát itt van a szárnyék alatt, úgyhogy meg tudjuk fogni. Legyünk, azt fogunk egyet, fogunk amelyik volt egy. Na jó. Akadálya? Akadálya nincs. Akkor hajrá. Először is a hölgynek, hogy menni a házon. Köszönöm, de ekkora. Esik a lábújni. Nagyon szép. Hát az akkor, hogy még én is beleférnék. Meg jó, nehéz is. Van itt két oldalt egy-egy ilyen benyúlva, hogy bele lehet tenni a kezit. Hova? Ide. Oh, igen. Na, mint Csubakka. Igen, meg ne fázzon a kezem. Jó. Na, gyerünk. Na, melyik legyen az? Megvan? Megvan egy, elég az. Várjál, ott fogja a művészről a gerincit, hogy két hátulját meg egy elejét. Szia, de szép helye van. Na, hogy hívják? Adjunk neki nevet. Legyen. Szári? Berci. Berci, jó? Na, Bertalan, hallod? Szia, Berci. Szia. Összekössük eztet még egyszer. Ugye, Bercinek Berci, de te ugye van neki. Az mindegy, de Berci feje van. Szét meg! Rúg! Köszönjük szépen! Hadd olyan gazdája, úgy üveszi meg! Én egyedül azt gondolod? Akkor hogy lesz ez megfőzve, hogyha én fogom meg enni? Hát mi eszel, figyelj ide! Jobban járok, utána kötjük, mert ez be nem fér. Dehogy, nem az... De talán beférni, ez ide. Itt a motorháztunk. Hogy fér oda, mert nem szórakozz. Oda szépen a hátsó ülésre berakít a gyerek. Elnézést kérem. Tisztelettel, köszönöm szépen nagyon. Adja a bundát, jöjjön! Adja a bundát másra! Nem befele! Finoman! Úgy-úgy! Hogy már finom van, lesz ez! Jaj, itt várjak a juhot! Jaj, Istenem! Innen van messze minden. Ne síjess, itt a lájtő. Hát a te nem bírsz sietni, az nem egy másik dolog. Nem lehet megállni. János. Jaj, ha segítsünk. Eszter. Adja csak, bírom. Jaj. Eszter, János. Hoppá. Tessék. Na, gyertek be. Szauna is nézd, van. Azt. Meglepődnék rajta. János, a tied? Segítsek, nem, a János. Hölgyé. Óvatosan, hogy kiszakad. Igen, János. Percit. Thank you.
azzal kezdődött, amikor Pungó Robi szomszédom egyszer átjött, és azt mondta, hogy na, művész úr, akkor még így szólított, mostantól kezdve, amíg én vagyok a szomszédja, én fogom nyírni a füvét. És én visszakérdeztem, hogy és én addig mit csináljak? Erre ő, az engem nem érdekel. Ha ez igaz a kertre, ugyanez igaz a kemencére is. Ez a kemence éviken nélkül ez nem működik. Én azt sem tudom, hogy hogyan kell befűteni, szerintem ezt a titkot soha nem fogja nekem elárulni. Évike, akkor jó munkát, Bözsiki! Érkeztem, de nincs ajtó. Mondják el, mondják el, modern, én itt sem vagyok, csókolom. Nincs ezek a modern ajtók. Itt a téglát elveszem, de nagyon szeretem. Három évig egyedül csináltam. Én. Akkor még Évi nem volt. De már ő a kemence felelős, a Évi. Úgyhogy én ebben nem avatkozok bele. Én vagyok a tészta felelős. A kemence szereti a száraz fát. Télen már így vágjuk, hogy rágondolunk, ugye Bezsik a kemencére. De annak idején, mikor én kezdtem, akkor még ilyen ákva, száraz ákvakkal tüzeltem. Az még jobb. Azon tüzeltem, csak úgy ropogott. Igen, mert ott van egy nyári konyhának nevezzük, ugye, Bözsike? Ahol tenne... Bocsánat, csak érezem, hogy lehet már hozni a káposztát, vagy mi mindig beszélgetünk? Nem, én majd hogyan? Akkor szólok. Ja, jó rendben. Nem, hát ezt még most gyújtunk be, tássék, nem is tudja, hogyan. De jó. Na, ebből voltam a vágóidon, szerintem a legjobb osztályzatban. Ebből voltam négyes, mármint fenésből. Fenésből? Igen. Azt is osztályozták. Na, persze. És most jön az, ezeket valamilyen módon föl kéne dolgoznom. Én csináljak valamit, vagy én csak itt így álljak, nézelődjek? Próbálj meg a fenést. A fenést? Persze, próbálj meg. De mi... Hogy kell? Így? Jó, oké. Várj. Vigyázz, mert a kezem zsíros. Igen. Tehát, próbáld meg úgy megcsinálni, hogy fönt is egyforma távolságot tarts a szögben, a kés és a fenőacél között, és lent is. Akkor, ha ezt megtartottad, akkor ez működik. És minél gyorsabban csinálod, annál hamarabb lesz élet. Hát abban meg a kert. Az egész állat benne van. Ott van Berci. Ez benne van a fülitől a farkáig. Itt van a feje is. Köszönöm. Egy pillanat. Két fele vágó, takarítva. Van, ahogyan nem tetsz. Nekem se. Úgy tesz, névurkasi. Ne sok lisztet tegyél bele. Várjál csak. Nehogy mindent beletett. Hát csak mivel? Éppen egy kicsit. Mivel lisztezi? Elég. Fa nem kell alá. Mondja János, de miért nem fával fűtünk alá? Mert nem volt elkészítve fa. Nem volt elkészítve fa. Engem most leszúrtál, hogy fa nincs elkészítve. Én úgy tudtam, hogy te hozol magad a fát. Igen, a hortobágyú. A gyeprő. Ne, óvatosan, Józsi, ne, nehogy megjön velem. Ne, nincs kinyitva. Ja, nincs kinyitva. Hogy tudjuk megjönni? Egy János. De óvatosan nyissa. Nyugodtan gyújtsad. Hogy a Jóisten áldja, meg nincs kinyitva. De akkor miért? Jó, a papírt gyújtsuk, hogy a Jóisten áldja meg. Mehet? Igen. Jó van, most esik. Hadd igen a papír. Na János, ha robbanunk, akkor végig van. Akkor... De lassan nyissa, gyere, hátrébb. Jó. Oké. Na, az sikerült. Ez ennyi volt. Keverem a rendet, sütöm a pukácsát, hip-hop, terem a mákot, dogasztom a perecet. Az Eszter már a vágóidon úgy megtanult a húsfogást, az élvezetét, hogy én ezt most átadnám. Nekem mindegy, hogy kicsoda. Annyira köszönöm, tényleg. Ha te nem, akkor nem megy bele. Nem. Oké. Menj meg engem, uram. Hát egy pár marika már annak felemelni. Nem kell, úgy, tegye bele. Figyelj, szívem, segítség. Na. Jó, megy! Nagyon jó. Nem is olyan rossz egyébként. Gratulálok. Életemben nem csináltam. Na, szépen belejött. Hát, látod? Nem kell kicsavarni a húst. Mit csináljuk? Nem kell, csak úgy. Csak rakjuk be. Igen, csak igen. Ide nézz, nincs rajt. Dicsérjél!
Zsuzsa, dicsérsz meg! Adi, holnap lesz a magyar dalnapja? Most kirakjuk a szólórapokat, vagy mi lesz? Hát figyeljük azt, nem? Jó. Akkor kérem a felét. Felét, igen. Feladjunk. Menjünk. Jó napot! Szevasz! Na hát itt szólórapozunk a Józseffel, igen? Mert lesz ez a magyar dalnapja. Abban tartán, hogy a Józsival énekelni fogom. Hát igen. Igen, de ne árulja senkinek van ez. Jó. És akkor meg kell, hogy nézzem. Jó. Na, jöjjön. Jó van, szeretettel várjuk. Minden jót. Lagzival a falukban, aztán... Igen. Hát igen. Nem hát megnézni a lagzi. Akkor ha arrébb lépünk, meglátjuk a kitelepítettek emlékművét. A faluban 2007-ben, amikor szembesültem azzal, hogy ebből a közösségből is kitelepítettek egy csomó embert, én találkoztam Ispánkon egy nénivel, Róka Bözsi mamával. És itt derült ki számunkra, hogy a mi közös történetünk az Kónyán kezdődött, ahová is én belé születtem. Abban a házban, amit ők kitelepítettekként építettek oda. Hát nagyon szép. Nézzük meg! Szevasztok! Jó napot kívánok! Köszönöm! Adhatok az úrnak, vagy Gyuláknak, magának is adhatok? Na, úgyhogy jöjjenek el és hozzák a családot is, ott lesznek? Hát reméljük. Hát, túléljük a lakodalmat, akkor valószínűleg. Ez a lakodalom, mindig ez a lakodalom. Na jól van, akkor további jó munkát kívánunk. Köszönöm. Jó napot, bemutatkozom. Földes Eszter, sok boldogságot. Köszönjük szépen. Látom, izgulsz. Nem. Nem? Csak száraz. Nem, oda nem mehet. Nem. Irány a tündér. Igen. Hát a futás. Ez egy óriási meglepetés. Kérem a házi asszonytól, hogy adják ki a számunkra kérdezett meg asszonyt. Tehát István, megkérdem én tőled, megfelel-e ő? Mert hogyha nem, szerzek neked másik feleséget. Hogy adják ki a számunkra kérdezett mennyasszony. Drága édesanyám, most te hozzád szólok. Könnyeid letörlöm, és szemem rád emelem. Hiszen tudom, hogy eddigi életed neked köszönhetem. A kertész a virágot szereti, ápolja, mikor az megnő, más meg leszakítja. A bőrű a tündérkerthez. Na mi a bőrűnek? Ezt akartam kérdezni, hogy a bőrűnek van jelentése, de ezek szerint van. Amikor elkezdtük ezt építeni, pontosabban elkezdték építeni, azt mondja a Bözsike, hogy tehát a híd helyett azt mondja, hogy megszekáltam már az építőket. Mondom, az mit jelent? Azt mondja, megkérdeztem tőlük, hogy mit építenek ide? Bőrűt? És így tudtam meg, hogy ez nem híd. Uh-huh. Ez bőrű. Ez egy árkon átívelő palló. És ez lehet, így hívják? Ez így hívják.
Tehát ha van valami, ami az én életemben a család mellett, a családom mellett, a fiam mellett, az unokám mellett fontos, akkor az egyik csoda az életemben az az, hogy itt mentjük Kárpát-medence végtelen fajtagazdagságú gyümölcs hagyatékának viszáki epizódját úgy, hogy minden gyümölcsfának viszáki gyermekgondnoka van, és minden esztendőben annyi gyümölcsfát mentünk be a kertbe, ahány gyermek előző évben a faluban született. Akkor nézd meg, itt vagyunk például ennél a fánál. Gulyás Gábor Máté, Gulyás Benedek, Gulyás Szilvia Éva. Katafa. Ott van a zabérő körte, amelynek a termését idén leszettük, és ennek a termése a tündérek könnye, pálinka. Tündérek könnye, pálinka. És itt a tündérkert csillaga. Ez a fa itt már egyébként, amikor megvettétek a területet, vagy ez is a ti művetek így az évek során? A gyümölcsfa? Aha. A gyümölcsfáról néhány évvel ezelőtt kérdeztem egy 85 éves Viszáki bácsi, hogy Jóska bácsi, mennyi éves ez a körtefa? Azt mondta nekem, hogy Gyózsikám, én ezt neked nem tudom megmondani. Én azt tudom, hogy amikor én gyerek voltam, ez már így nézett ki. Az igen. Hát ez nagyon szép. Ő vigyáz az összes mennyit? Pici fára. Még átér. Hát. Te voltál már fönn? De volt, már is lesz. Nem is leszek. Legyen. Horrok! Aha. Na, szervusz, elmentünk. Mi? Hé! Hey! Hol vagy? Au! Vigyázzak nézzük. Na, milyen érzés? Hát, gyönyörű. És még valami. De te most fönn vagy? De mondjad. Egy kis titkosra kezd. Ó! Mi az? Üzenő. Üzenő? Igen. Ceruza. Írjál van. Várjál, hogyha nagy bajba lennél. Hegyezés hozzá. Úgyhogy légy szíves. Köszönöm. Légy szíves, üzenj. Jöttél ide? 2007-ben épült fel. Ja, 2007-ben épült. Én 2000-ben jöttem ide. 2000-ben jöttél. Tehát mégiscsak későn találtál ide vissza, hogy eleged lett a nagyvárosi létből, vagy... Nincs ilyen drámai éle, hogy elegem lett a városi létből. Nagyon fontos, hogy megismerkedtem Kovács Gyulával. Nála voltam 2002-ben egy kereszt szentelésen, és én úgy fogalmaztam magamban később, hogy és én ott maradtam a kereszt alatt. És akkor én azt még nem tudhattam, hogy lelkileg milyen érdekes kötődés lehet ez a gyerekkoromhoz. Tudni, egy tanya rombolásba kellett gyermekként részt vennem, ami azt jelenti, hogy gyerekként segítkeztem kivágni 12 hatalmas diófát, almafákat, körtefákat, barackot, szilvát, medgyet, cseresznyét. És tudod, amikor arra gondolok, hogy ezt a tündérkertet, ezt megálmodtuk és létrehoztuk a Gyulával közösen, Bicó Zoltánnal közösen, Avas Jóskával közösen, akkor egyszer csak belém nyilalott, hogy Úristen, de hát hiszen én vezeklek. Eszter, te végtelen tehetségű famászó asszony. Igen. Figyelj ide, és most megismertelek egy emberrel, aki nélkül én nem tudnám, hogy mit jelent az, hogy végtelen fajta gazdagságú kárpát-medencei gyümölcs hagyaték, és nem érteném azt, hogy ha van végtelen fajta gazdagságú gyümölcs hagyaték, az azt jelenti, hogy van végtelen gazdagságú kulturális hagyatékunk. Na, menjünk. Háó, jó napot! Isten hozott benneteket. Földes Eszter vagyok. Na, hát akkor... Parancsoljatok, vártalak már benneteket. Jaj. Szilva. Egészségére. Isten értesen. Egészséget. Hagyományosan a boldogasszony Szilva pálinkával kezdjük.
nem kell megijedni, nem. 51-52 fokosnál erősebb nem lesz. Kerüljetek be ilyen. Ez nagyon aranyos, olyan, mint egy ilyen manóház. Na, Eszter, hát akkor készül. Javaslom, ígyuk meg a pertót. Ezt az összes fajta pálinkát most végig kell kóstolni, ami itt ide ki van rakva. Van, aki jobban bírja, van, aki kevésbé bírja. Ezen túl mindenki magának tölt. Itt még soha senki, még csak spiccesen sem ment ki a pincéből, kivéve egy közös barátunkat. De... Így igaz, de ő részegen is jött be. Pálinka a lélek itala, és pálinkával a magyar ember mindig kocint. Egészség. Egészség. Egészségetekre. Egészség. Egészségedre. Egészségetekre. Ez egyébként a berkenye volt. Nagyon finom. Kárpát-medence végtelen fajta gazdagság gyümölcs hajatékára. Néhány epizódját kóstolod. Körtéket fogunk kóstolni. Leves körtének szomorú aktualitása az. Az utolsó fája is elpusztult, és a pálinkájából pedig már csak ennyi van. Mert ebből inni? Pont ezen gondolkodtam, hogy vétek megkóstolni. Nem lehet, hogy azt csak megszagoljuk. Nem. Ugyanis itt ennek éppen ez a lényege, hogy itt nem mint egy múzeumban kiállítási tárgyként kezeljük, hanem itt én nekem az a célom, hogy ezt megmutatni és visszaadni az embereknek. Újra ők is olcsanak, ültessenek. És van erre remény, hogy ez a fajta kérdés? Megvan, nála megvan. Ott van. Megvan? El van ott van. Na ezt el, na nézzük, mennyit merszül. Figyelj, most figyelek. Édes Istenem. Jól van. Na, hát akkor... Egészségünkre. Isten. A nagymamám jut eszembe az illatáról. És vasárnapízű. Nyári apró hébér, tüskéskörte, sózókörte, benne van ebben már egy csipetnyi az őszből, benne van egy csipetnyi az elmúlásból. Tehát olyan, mint amikor az erdőbe sétálsz lombulás ide. Hmm. És ez csak a sózókörte tudja. Megérjük. Sárkörte. Ez az első írásos emlékünk körtébe, amit a krónikás 1257-ben vetett papírra. Gondolj csak bele, hogy Európa nyugati része még a gatyát sem ismerte akkor, amikor nekünk körtefajtáink voltak. De biztos, hogy nem lehetett től berúgni. Csak kérdezem. Egyre nehezebben fogok tudni artikulálni. Bocsánat, kim vagyok. Én? Eszter, gyere. Igen, jövök. Bármi történik. Jó. Hogy érezted magad? Nagyon jó. Gyere, menjünk. Eszter? Én kóstoljak? Igen. Nem, fogd meg. Mehetek gyalog Hortobágyig? Nem, marad. Maradhat. Jósikám? Elhiszem, Eszternek elhiszem. Tehát, a birkafőzésnek a kultusza Hortobágy. Te azért jól néz ki. Ja, nagyszerű János. A fejet a vendégnek. Milyen fejet? Azt, a fejet a vendég. Én nem kérem, parancsolj. Köszönöm szépen, én nem is kérem többet. Nem. Akkor a házigazdáj. Akkor viszont a házigazdáj. Nem. Ez Karcagon. Karcagon, aki a fejet kapja, az rang, vagy tisztesség dolga? Igen, de ez a legfinomabb. Én nem akarok tisztességet. És finom is. Köszönöm szépen. Akkor jó étvágyat. Jó étvágyat kívánok hozzá. Köszönjük szépen. Esik, menjetek jó rikámat. Édes Istenem. Kezdjük
2002-ben szólt nekem rá a Zoli barátom, hogy van neki ismerőse Porszombaton egy bizonyos Kovács Gyula, aki egy keresztet kíván állítani elpusztult falvak emlékére, és nem lenne kedvem elmondani ott egy verset. Mondtam, hogy az őrségben vagyok, miért is ne. Én később úgy fogalmaztam, hogy és én akkor ott maradtam a kereszt alatt, azon kereszt alatt, amit a Kovács Gyuláig 2002-ben állítottak, az elnéptelen lett falvak emlékére. E helyen a Szentegyházi tetőn állt Medesfalu Szent János fővételének tiszteletére épült temploma, mely a faluval együtt Kanizsa eleste után 1600, a török időben a vidék 66 településével együtt elpusztult. Álljon a kereszt emlékül azoknak, akik a nagy nyomorúság idején meghaltak, rabságba estek, vagy elbújtostak. Esztikém. Hogy kell? Fordíts meg a fát. Hát nem, az úgy belevertem, az nem jön, az ki. Segítem. Várja, várj. Az igen. Mehet. Mehet? Mehet. Nem, hát nem jó. Eltalálni se tudom. Na még egyszer, utolsó esélyt. Gyakor, igen, vissza, lehet, itt azért nem igen. Hallják, nem hallják, nem hallják, de készülj fel arra, készülj fel arra, hogy ott már sokan fogják hallani. Jó, hagyjál, nem légy szíves, így is izgulok. Elindultam szép hazámból. Te ne vizázz, már nem akar lecsúszni. Hát ki vizázz te? Hát nem akar lecsúszni, az Isten meg nem állda. Hát babaliszt. Édes szívecske, bösike, drága, siet a bálba. Második lesz ez az enyém. Akkor segítesz? Gyere! Vacsorám! Szöveget is nézd! Majd tudod, ha kiszedjük, akkor már megvágtam az almát. És akkor tápszínbe belerakom az almát, érted? Értem, csak fel tudom fogni. Ezt te fogod érkezni a végét is? Hogy van a végét? Sírok alatta figyelj ide! Majd meg... Direkt csináltam. Bözi! Buhebiden, buhvacsorám, boldogtalan minden órán. Nézem a csillagos eget, sírok alatt. Jó, figyelj ide! Na. Ha akarom így gyakorolni, akár a patakpartján. Jó. Én itt hagylak. Jó. Nekem vissza kell mennem. Most? A jó, én rendben. Én most hozom, megyek vissza. Oké, drukkolj, Jézusom. Buhvacsorám, boldogtalan minden. Ma van Magyar Dal napja. Magyar Dal napjával az őrség viszák nyert, és én magam is, mi mindannyian nyertünk egy új ünnepet. De Bözsi, figyelj! Mit csinálta? Leesed. Ez le az enyém lesz, minek? Ez a higiénia. Minek kiszolnyit, ha nem bírod? Szamonella. Minek kiszolnyit, ha nem bírod? Sárga de a rózsa nyílott ki a kezébe. Úgy, hogy megy el. Kicsit karakássábban. Karakpárasz, ma karakpárasz. Mehet. Az enni ménes nincs sárga, az enni kislány nincs sárga. Kicsit száraz volt az a kenyér, de nem számít, mi? Száraz volt a bagyugás. Ja, de én tudod, mit láttam, polgármesterünk hozott sört. Én nem iszok sört. Hát én sörös vagyok, drága szívem. Én nem iszok sört. Ja, induljál a végre.
kedves barátaim, hölgyeim és uraim, és most egy, mondjuk úgy, hogy meglepetésblokk. Hát, meglepetés, nekem is meglepetés egyébként. Elindultam szép hazámból, híres kis Magyarországot. Visszanéztem félutamból, szememből a könyv kicsordul. Bú ebédem, bú vacsorám, boldogtalan minden órám. Hidegen nagyon izgultam. Azért ne tévedj, én magam is. Lásd be! Igen. Lásd be, hogy ez az, amit, ami az, ez az én közegem. Én nekem ez pont elég. Én már nem akarok operaéneges lenni. Én már nem akarok színpadon. Nézd. Tehát, hogyha most valaki elhívna és meg felkérne, azért csak nem mondaná nemet. Őszintén. Hát jó, figyelj. Jó, nemet, nehezen mondani. Nem tudja az ember, mit hoz az jó, élet. Jó, figyelj, vissza kell mennem. Jó, van, menj, csak mindjárt megyek én. Jó, szia. Háló, jó napot! Az opera részleg vezetőjének telefonszámát szeretném megkérni. Ja, ezt kérlek, ne tedd már rá, ezt nem a csokornyak. Csokornyak kell mindegy, hogy nem lehet. Röhelyes vagyok, elkezdődök már száll. Ezt kérlek, menj le. Jó, de. Menj le. Dehogy megyünk vissza, megyünk ebben a tündérketet megalapítani. Most? Most, természetesen. Jó, de ez nem volt megbeszélve. Hát. Lehet, hogy nem volt megbeszélve. Gyerünk, irány. Gyerünk, irány. Ebben a pillanatban? Ebben a pillanatban. Irány, ebes. Jó, hol nyílik? Tessék. Hol nyílik? József, ne jázd el már megint. Te, én beférek? Nem válaszolok. Nagyon. Akkor irány, ebes. Kárpát-medencében még egy olyan őshonos hagyatékunk, gyümölcs hagyatékunk, amelyet én azt gondoltam és azt gondolom ma is, hogy feltétlenül felelősséggel őriznünk kell, mentenünk kell, és ha már mentjük és őrizzük, akkor gondoznunk kell. Van egy bácsi, ő elkezdte gyűjteni Kárpát-medence valamennyi őshonos oltott gyümölcs hagyatékát, csináltunk ebből egy tündérkert. Ebben is léptem be ebbe a bizonyos tündérkerti mozgalomba. Menni fog? Hát akkor ültessük. Na, segítettek? De én szerelme ez a rózsa. Rózsa, rózsa.
milyen érzések kavarognak most benned? Az rettentő érdekes élmény nekem az, hogy volt egy történet, volt egy gyermekkori történet, amely végül is megvalósult. Mm. A Bancsikat néni megkérdezte tőlem, hogy 10 éves a parasz gyerektől, és mi lesz, ha nagy leszel? És mondtam neki, szemüvegesen kancsalol, hadarva tájszólása, táncdal énekes vagy népmű. Vagy népművelő. De szóval, ha végig gondolom, akkor azt kell neked mondanom, hogy és megtörtént. Az a lappangó lelkiismeret furdalás, amit még meséltél, ugye, amikor kivágtátok ezeket a fákat, és hogy megtörtént ez az ültetés, akkor mit éreztél? Gondolom, egy csomó minden kavargott benned. Most gondolj bele, hogy én 12-13 évesen, én nem voltam azért felelős, hogy elpusztítottunk, elbontottunk egy tanyát úgy, hogy annak nyoma sem maradjon. Mm. És akkor belém ötlött, hogy Jézusom, a gondviselés lehet, hogy... Adott egy lehetőséget jóvá tenni. Igen, ezért az ember, én magam legalábbis, személyes felelősséggel tartozom. Igen. Ezt hívják morálnak. Tehát, hogyha már én rájöttem, hogy a hagyaték, a hagyomány őrzés, ápolás és csinálás, az egy személyes műfaj. Ha ketten csináljuk, az már közösség. És a hármas, amit meg kell jegyezz, a medve nem játék. Ide nézed, szakrász! Nagyon jó! Látja, József, így kell ezt csinálni! És próbálj meg egy kicsit együttműködni, már ha hisztizel, akkor itt kell hagyjalak. Hello, Levi! Vissza! Nézd a puszújra! Menjen, ne törődjön velem, nyomjon oda!